Az Iskolakertekért Alapítvány 2015-ben lett létrehozva, kifejezetten a magyarországi és a kárpát-medencei magyar lakta területek iskolakertjeinek összefogására és érdekképviseletére jött létre, tulajdonképpen egy ernyőszervezetként. Hálózatba szervezzük az iskolakerteket ezeken a területeken, szakmai tudásátadás zajlik, érdekképviselet, a problémák felderítése, közös megoldások találása. A döntéshozók felé képviseljük az iskolakertek ügyét, hogy bármilyen oktatásüggyel, agráriummal kapcsolatos döntésnél az iskolakertek, mint a fenntarthatóságra nevelésnek a kiváló eszközei rendelkezésre állhassanak az erre nyitott pedagógusok számára. Tehát az iskolakert is, mint az élet maga, a talajból, a földből sarjad ki, és minden pontján a földdel kapcsolódik. Ezért rengeteg lehetőséget ad a gyerekek szemléletformálására. A Barázda Billegető Kert egy sajátságos iskolakert, nem kötődik oktatási intézményhez. Ez itt a mi utcánkban, Veresegyházon egy utcaközösség gyermekeit szólítottam meg, és hívtam közös kertészkedésre, ők a Barázda Billegetők. A kertünkben mindent kipróbálunk, amit bárhol is hallunk, nagyon sok fórumon járok én is az iskolakertek kapcsán, és ez egy kísérleti terep számomra és a gyerekek számára, hogy ezeket az izgalmas kísérleteket, módszereket mi mindig kipróbáljuk és közösen tapasztalatot szerezzünk. A talaj ápolásától kezdve a növényi leveket készítünk csalámból, pitypangból, körömvirágból, ami éppen adódik. Komposztot készítünk, talajtakarással foglalkozunk, szinte soha nincs fedetlen ágyásunk, vagy újra veteményezzük, hogyha valami ilyen növény kikerül belőle, vagy betakarjuk, vagy takarónövényel kísérletezünk, mint ahogy itt a paradicsomágyások alján látható. Az organikus pedagógiának ez az alapja, az tapasztalat, élmény, azonosulás, és ezen keresztül tudnak hosszú távra elvinni tudást magukkal a gyerekek. Talajtani szakemberként sokszor futok bele olyan helyzetbe, hogy nem értik azt, hogy miért fontos a humuszt megmenteni például egy nagy bányanyitásnál, vagy akár egy családi ház építésénél, és ezt a szemléletet tudnánk átfordítani, hogyha egy olyan generációt nevelünk fel, aki rácsodálkozik a talaj értékére, és értő módon látja, hogy micsoda időtáv és mennyi apró együttműködőnek a munkája szükséges ahhoz, hogy ez a termőtalaj számunkra ennyire evidensen itt jelen legyen, és talán kevésbé kell magyarázni számukra majd azt, hogy ezzel igenis törődni kell.